nagyon örülök, hogy éppen egy ilyen alkalomra jutottam el, amikor második oltásoknak a beadása zajlik. Személyesen tekintette meg a Faddon állomásozó katonai oltóbuszon folyó munkát az országos tisztifőorvos kedden. Müller Cecília azt mondta, jó látni, hogy még mindig folyamatosan érkeznek a vakcinát felvevők. Arról is beszélt, hogy az idehaza tavaly decemberben indult vakcinálás során eddig már a lakosság több mint fele felvette az első adag oltást, ezzel pedig Európában élen jár Magyarország. Ugyanakkor éppen most ezen a helyen hadd említsem meg, hogy rendkívül fontos az, hogy a második adagot is felvegyék az emberek, hiszen a teljes védettség és a hosszantartó védettségnek a kialakulásához ez nagyon fontos. Tolna megyében hétfőtől folyamatosan várják a kis településen élőket a honvédség katonai oltóbuszai. 9 településen oltanak az oltóbuszok Tolna megyében. Pfizer védőoltást adnak be, ez a második oltás, összesen 1836 embernek a beoltása fog megtörténni, és ezzel én azt gondolom, hogy jelentősen megnövekszik azoknak a száma Tolna megyében, akiket másodszor is beoltottak. Idehaza jelenleg Pfizer, Sinopharm és nagyon korlátozott mennyiségben még Sputnik, valamint AstraZeneca oltás foglalható.